Sri Chinmoy, a boldogság égkövei. 12. égkő, első részlet. A hála. Van-e különbség a hálaszív és a boldogság élet között? A hálaszív a fészek, a boldogság élet a fa. A hála az a tulajdonság, amire neked és mindenkinek a legnagyobb szüksége van. Kivétel nélkül minden keresőnek szüksége van egy bizonyos dologra, és ez a dolog a hála. Nos, hogyan fejlesztheted ezt a tulajdonságot? Nem úgy, hogy a távoli múltba tekintesz, és meglátod a kőéletedet, a növényi életedet és az állati életedet. Még az emberi életben is, ami meglehetősen jó, mi voltál a múltban? Egy csomó vágy, egy csomó féltékenység, egy csomó bizonytalanság és egy csomó hamisság voltál. De most mivé lettél? Ugyanaz a Himalája méretű hazugság vagy? Nem, messze nem. Most az igazságban vagy, az igazságból és az igazságért. Mitől érezheted, hogy az igazságban, az igazságból és az igazságért vagy, a legmagasabb életért vagy? A válasz a belső kiáltásod. És ki adta neked ezt a belső kiáltást? Isten. Mit fogsz adni Istennek, hiszen annyi belső kiáltást adott neked? Azt adhatod, amit a legjobbnak érzel. Amit Isten a legjobbnak érez, hogy adjon neked, az az ő részvéte. Az ő részvéte miatt fogadtad el a lelki életet. Amit legjobbnak érzel, hogy cserébe adjál neki, az a hálád. A hála messze a legjobb tulajdonságod, ezért add neki a háládat. Minél több hálát adsz neki, annál többet fogsz tudni kapni tőle. Egyetlen egy tulajdonság képes egyedül megoldani minden problémádat, mindenki problémáját, és ez a tulajdonság a hálaszív. Isten a lélek világából hozott téged erre a világra, és lehetőséget adott neked, hogy kinyilvánítsd őt. Még mindig számtalan lélek van a lélek régiójában, de ő megadta neked azt az arany lehetőséget, hogy szolgáld és kinyilvánítsd őt itt a földön. Megmutatta neked a fényt, és te beléptél a lelki életbe, és valóban váltál valamivé. Könnyedén felajánlhatod neki hálás szívedet azért, amit már megtett érted, mert nem a saját akaratodból léptél be a lelki életbe. Gondolj csak arra, hogy mi voltál, és mivé lettél most. Azonnal látni fogod a különbséget az éjszaka és a nappal között, és nagyon boldog leszel. És látni fogod, hogy a nappal is fényesebbé, világosabbá, ragyogóbbá válhat. Most már hajnal van. Hamarosan igazi reggel lesz. Aztán eljön a ragyogó dél. A földi napot éjszaka követi, de a belső napnak nincs éjszakája. Csak az egyre növekvő fény végtelen ragyogása van. A belső hajnal után jön az örök, végtelen nap, amely végtelen fénnyel és gyönyörrel van tele. Most lépsz be ebbe az örökkévaló napba.
amivé váltál, azt már tudod, és ez kielégítő számodra. Most mondhatod, hogy még ennél is többé akarsz válni. Isten tehát adott neked valamit, amivé folyamatosan válhatsz, és ez a hálás szíved. Minden nap számold meg hálaszíved szirmait, és bonts ki egy újabb szirmot. Ha el akarod nevezni a szirmokat, akkor azok az egyszerűség, az őszintesség, a tisztaság, az alázat, és így tovább. Folyamatosan ajánld fel hálaszívedet. Ez az egyetlen olyan tulajdonság, amely segít mindenkit a problémái megoldásában, és abban is, hogy a leggyorsabban fusson. A hála megtestesíti Isten teremtésének minden isteni tulajdonságát. Ha hálásak vagyunk, az elég. A hálaszívnek kiemelkedő jelentősége van. A legfogékonyabb, saját egyszerűséged, őszintességed, tisztaságod és alázatod erejével tudsz lenni. Ha ezeket az isteni tulajdonságokat, amelyek benned vannak, előtérbe hozod, akkor a legtöbbet tudsz befogadni. És az egyszerűségen, az őszintességen, a tisztaságon és az alázaton belül meg kell próbálnod hálát érezni saját belső vezetőd iránt. Ha hálaszíved van, akkor képes lesz a legtöbbet megkapni. A hálaszív az, amely képes fentről végtelen mértékben békét, fényt és áldást fogadni, és egyben kinyilvánítani azokat a földön. Egy pillanatnyi csendben Isten előtérbe hozza hálaszívemet, és ebben a hálaszívben meglátom Isten mindent megvilágosító, szökőkút mosolyát.